A helenbai maskarázás téltemetés hagyománya egészen az 1800-as évekig nyúlik vissza. Sokan a mohácsi busójáráshoz hasonlítják, ám a kettő között számos eltérés van. A mohácsi busójárás meghatározó kellékei a szőrével kifelé fordított bunda, a szalmával kitömött nadrág, bocskor, kereplő és nagyon gyakoriak az állatokat utánzó maszkok. Ezzel szemben Helenbán maskarákkal találkozhatunk. Természetesen a télbúcsúztatónak a legfőbb jegye, hogy a hagyományos telet jelképező bábú most nem eltüzelésre kerül, hanem az ipóban fog landolni, és hát reméljük, hogy elviszi a hideget messzebbre. M. Nagy László fotóművész évtizedek óta fényképezi a helenbai farsangi tűzugrást és bolondozást, de még mindig talál benne eredeti színeket, helyzeteket. És még valami szimbólum is van benne, hogy a rosszat, a rossz régit felejtsük el, végessük el. A falu fiatalsága egyre ötletesebb maskarákban vesz részt a felvonuláson, fontos számukra az ünnep. Számomra azt jelenti, hogy elbúcsúztassuk a telet mindenféle maskarákban, szóval így bolondozzuk ki magunkat, hogy vége a télnek, és fogadjuk a tavaszt nagy szeretettel. Bár a hideget idén nem sikerült elűzni, a forralt borral és vadgulyással töltekező vendégseregben emiatt senki sem búslakodott igazán. A helenbai farsangi mulatságba még a szomszéd magyarországi falu Ipoly Damás lakói is ellátogattak. Köszöntök mindenkit a 8. újévi borászati tanfolyamon itt Garamkövesden. 8. alkalommal tartottak újévi borászati tanfolyamot Garamkövesden. A résztvevőket Göncöl Attila, a Szkala Borászok és Szőlészek Polgári Társulás elnöke köszöntötte. A tanfolyam előadásaira a környékbeli borászok és szőlészek mellett Komáromból, Esztergomból, de még a Csallóközből is érkeztek érdeklődők. Drozdik József helyi borász előadásában arra igyekezett rámutatni, hogyan válhat a hobbi borászból vállalkozó, s milyen jogi előírásokat, törvényeket kell betartani a borkészítés és értékesítés során. Ismertette többek között a szlovák bortörvény egyes paragrafusait, de beszélt a palackozás és címkézés szabályairól is. Mivel is foglalkozik ez a törvény? Hát első paragrafusa a szőlőtermelés föltételeivel, a szőlőből készült termékekkel, a forgalomba hozatalukkal, minőségi garantálásával, a szőlőtermelő, a szőlősgazda, a természet és jogi személyek kötelességeivel. Nagy Ákos Néa Corvinus Egyetem docense a borkóstolás folyamatát ismertette a résztvevőkkel. Előadásában kitért a kóstolás fontosságára a borkészítés során. Tehát ugye amikor a bor belekerül a pohárba, akkor az első a megjelenése a bornak, amivel találkozunk. Hát azt látjuk, hogy tiszta-e a bor, és látjuk a színét. Az illata tiszta, egészséges, tiszta borillat. És hát ugye a minőségben pedig a fajtára, a készítés technológiára utaló jegyeket kell megfogalmaznunk. Én azt gondolom, hogy ez a zöld vertelinire is jellemző, tényleg kicsit ilyen növényi, friss, zöld illatokat jelent. Végre nem csak beszélünk a borról, hanem hozzá is jutunk, a szájunkba vesszük a bort. Azt kell mondjam, hogy egy közepes kortyot érdemes a szájba venni, és a bort megforgassuk a szánkba, szoktuk mondani, hogy meg kell rágni a bort ahhoz, hogy a tulajdonságait érezzük. Egy szokatlan, s mára elfeledett borkészítési technológiát ecsetelt a résztvevőknek Iványi Zsófia. Villányi családi pincészetében az úgynevezett besározásos technológiával készíti és érleli borait. A rúzásbordozás után kiérjed, teljesen nem állja az eljedést, de már forgatást, hűtést nem igényel. Amikor eléri ezt a stádiumát a cefrelem, akkor gyakorlatilag a törzsék alatt tetejére kerül egy vékony sárréteg. Ez a sárréteg, ezt nem kell különösebb dologra gondolni, ez föld és víz keveréke, kb. 1 centi vastagságban. Ennek az a funkciója egyrészt, hogy a direkt oxigéntől elzárja a cefrémet, és a káros folyamatokat nem engedi elindítani. Másrészt elzárja a musincáktól, viszont nagyon értékes tulajdonsága van a földnek, az az, hogy engedi levegőhöz jutni a bor.
Szóval az egy létező, az nem zárja el légmentesen, mert a törkölykalap tetején az a sárréteg nem tud megszáradni. Ez nem keményedik gyakorlatilag sárvá, hanem ez mindig nedves marad. Több kiállító, borászati eszközkereskedő is bemutatta portékáját a tanfolyamon, s a résztvevők a garamkövesdi pincékboraival is megismerkedhettek a nap során.